Az az, hogy nem volna szabad ennyi, hogy mondjam, egyetemre ennyi embert fölvenni, aki mindegy szakmákat kellene tanítani, mert utána nem tud elhelyezkedni, akkor csak balhé van. Megszüntették a vasúti forgalmat, és akkor hát most már ez is olyan pusztulóban van. Pedig régen, fiatal koromban nagyon is szerette mindenki a vasutat, mert tulajdonképpen ebben jártunk dolgozni mindenki. Mindig telt ház volt a vonaton. Hát most már közútra terelték a forgalmat, és bizony nem a legjobb megoldás. Némelyik ember, mikor fölkerül a semmiből, több akar lenni, mint ami. Nem? Ez a természetességet azt nem lehet megfizetni. Azt nem lehet megfizetni. Szevasztok! Haverok! A nap még nem sütött meg, úgyhogy itt vagyok. Nem közömbös számunkra, hogy utasaink miként vélekednek a MÁV szolgáltatásairól. Szeretnék megkérdezni, hogy mi a véleménye a MÁV új szolgáltatásáról Csakoda állomásra. Szeretek a saját erőmből közlekedni, saját lábamon állni és tekerni. Keményen dolgozó kisembernek érzi magát? Igen, egész nap tekerek. Bulika délután 5-kor a vasútállomásnál.
Kivetted az iPhone-t a gatyádból? Hát ez kéne a fiataloknak menni, nem a ronda számítógép előtt ülni. Ezt magyarázom a másik unokámnak, a nagy 13 éves fiú is csak a számítógép előtt ül meg. Hát ne haragudjatok meg, hát miért nem lehet egy könyvet venni? Annyi könyv van, egész sorozatok, mondtam éppen, hogy el fogom tüzelni, ha nem viszitek el. Meg a könyvekért bújtam, mindig azokat bújtam. Volt egy Laluja nevezetű művész úr, nem is tudom minek mondjam, amit ő alkotott, az ki van rakva ott. Meg volt egy ilyen menyecskefej, de sajnos valaki elvitte. De nagyon szép volt az is, az meg a tájházban volt az udvarba föltéve. Úgyhogy volt itt mozgás, hát remélem talán most is van, de nem tudom most már, hogy működik ez. Ugye, 9 kerből jövök. Lejöttem vonattal. Jó ez a bánkati. Higgyel, hogy volt már itt? Nem? Többször jöjjön. Többször jöjjön. Én nekem Ajd utcaposzló is. Mit tudom én? Napi 12 kilométer megtételét figyelembe véve, 11 év alatt egy vonalbejáró mintegy 40 000 kilométert gyalogol, ami földünk egyenlítőn mért távolságának felel meg, azaz képletesen körbejárja a Földet. Tevékenységüket állandóan a szabadban, az időjárás viszontagságainak kitéve végzik. Nyáron 30 fokos melegben a vasúti sín és a zúzott kő ágyazat 50-60 fokra is felhevül. Nem jó a rap, haver, tudom én jól, de a napszúrás ellen nem tak jól. A söröm is már meleg, és az agyvízem is bőr. Én azt hiszem, hogy nem én vagyok itt ez, aki bőr. Máshol ne énekel, de elég szar. Mert rossz, ugye? Szar. Nem az a szar a hangod. De amúgy jó, csak nyugodtan. Nem hitted, hogy jó, de én vagyok a bánkító. Annak születtem, azzal vártam. Találkozunk a nádasban. Én vagyok a víz, benne a hal. Én vagyok a tó, én vagyok a víz, benne a hal. Én vagyok a bánkító. A bánkító. A bánkító. Én vagyok a bánkító. Bánkító, bánkító, bánkító. Bagito, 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 oh, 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 bagito, oh, oh.
Bankito, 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 oh. Bankito, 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 oh. Bankito, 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 bankito. Mindenki tudja, hogy mennyire kurva jó ez a bankito. Okay. Smile? This is a smile. No, don't smile. Okay. That was gorgeous. Okay. Jó lenne, hogyha rendben lenne téve. És mégiscsak úgy néz neki, mindenkinek gazdája van. Ön kit nem engedne szolgálattételre még jelentkezni sem? Azt, aki láthatóan nem pihente ki magát, vagy szeszt fogyasztott.